Flemkjén kisasszony, hogy... Igen, uram. El kell utaznom Amerikába, Bostonba. Erik? Igen, is Róna úr. Nagyon nagy üzletet kötöttem ma, százezrekről van szó. Akkor én magát ajánlom, akkor magát ajánlom, és nem valaki más. Most Amerikába megyek. Fiatal, retnyek üzlet, ott sírt báró. Több százezer márka forog kockán. Uram, két műszakot dolgoztam. A feleségem talán hallottak. Hallottak! Fene vigy a feleségét! Értem, vezérigazgató. Isten úgy rendezte a dolgokat, hogy a munka ott helyezkedik el, a személyes aggodalmak pedig itt. Bostonban szükségem lesz titkárnőre. Valakire, aki intézni a levelezést. Fiatal voltam a családom szeretett úr. Társaságul is szolgálna az úton. Éreztem, megalázó, hogy egy kocsmában keresem a kenyeret. Olyan ideges vagyok. Boston közel van Hollywoodhoz? Azt hiszem, vonattal oda lehet jutni. De most már nem úgy érzik. Büszke vagyok rá, hogy a Grand Hotelben dolgozom. Szükségem van valakire, aki az úton is gondoskodik rólam. Azt hittem, maga is ugyanígy érez. Valakire, aki kedves hozzám. Úgy éreztem, magában van finomság. Nem vagyok biztos benne, hogy érti, amit mondok. De úgy látszik, tévedtem. Aggódom a jövője miatt, Erik. Tökéletesen értem, uram. Lásson munkához. Helyes. Nos, Flemkjén kisasszony, most már csak az összeget kell megneveznie. Bár nem leszel, sajnos jobb se szem, megteszem, mit tudom, ez adatom. Néha egy idegen érintése olyan szenvedélyt ébreszt, amely a gerincig haton, de még a lélekben is vízhangzik. És másnap reggel a szeretők ismét idegenek. Gyönyörködöm a nyakékedben. Szeretem a szép ékszereket. Azt látom. Csak nem gondolod, hogy el akartam lopni? De. Neked adom, vidd el. Te nem tudod, ki vagyok. És ez most fontos? Felix Amadeus Benvenuto von Geigen, báró. Ó, te báró vagy. Akkor biztosan szükséged van pénzre. Vidd el. Elizabeth, a mi baj? Tegnap éjszaka olyan boldog. De most reggel van, és te el akarsz menni. Nem, veled akarok maradni, és szeretni akarlak, újra és újra. Ó, Istenem, hogy lehet valaki ennyire fiatal? Te tényleg báró vagy? Természetesen. Úgy látszik, hogy vonzom az arisztokratákat. Eléggé megbízhatatlan őrség. Az arisztokraták szeretik a hölgyeket. Neked is biztosan sok lány ismerősöd. Sok lányt ismertem. De nővel tegnap éjszaka találkoztam először, akiben együtt lakozik az erő és a gyengétség. És mégis elhitetted velem, hogy én vagyok az úr. Elizabeth? Be kell vallanom valamit. Valamit, aminek nem fogsz örülni. Nős vagy? Tessék, nem, dehogy. Rosszabb. Én valóban azért jöttem, hogy ellopjam a nyakékedet. És akkor ezt most miért mondtad el? Mert amit nem mondom el, nem hiszel nekem. Nem hiszed el, amikor azt mondom, hogy szeretlek. És egyébként is már tudtad. Hát persze, hogy tudtam. Most. Akkor most mondtad, hogy szeretsz.
Szeretlek. Nekem is be kell vallani valamit. Én lemondtam a bécsi vendégszereplésről. De most én újra fiatalnak érzem magam. És táncolni akarok. Ugye? Ugye eljössz velem Bécsbe? Bécsbe? Mikor? Holnap! Reggel! Mindjárt! Tudod, nagyon nehéz volna elutaznom most ebből a városból. Ó, igen, az üzlet. Tudod, mi a munkám? Nincs pénzem, először szereznem kell. Tehát én adok neki. Elizabeta, nem vagyok sejem. Hát persze, hogy nem vagy, az bocsáss meg, csak... Csak én nem tudok nélküled táncolni. Én nem tudok nélküled. Kérlek, gyere vele. Bécs. Igen. Miért is ne? Találok rá megoldást. Persze, hogy veled megyek. Majd csak megoldom valahogy. A vasútállomáson foglak várni. Hatalmas rózsacsokorban. Vörös rózsákkal. A szenvedély virágával. Elizabeta. Reggel van. Bonjour. Oh,
mert én olyan bolondul érzem magam, hogy legszívesebben magába haladni. Felkapnám és jól megförgetni. Nagyon megváltozott tegnap. Tegnap volt a történt velem valami. Szerelmes lett. Igazán. Komolyan. Igen, hát nem fantasztikus az ember hirtelen rádöbben, hogy a világon egyetlen nő létezik a számára. És az olyan, mint a forgószél kapnál. Elmesélni, mit annyi minden, szépségét. Persze korán sem olyan fiatal, mint maga, de olyan csodálatos, olyan ellenállhatatlan. Jaj, Flemcsen, megtaláltam az igazi szerelmet. Igazi szerelem? Biztos benne, hogy van olyan? Persze, igen, biztos vagyok. Drága Flemcsen, csinos Flemcsen. Pillanatnyilag csöppet sem érzem magam csinos. Nem csinos, gyönyörű. Mit szól egy császlomhoz? Vigatéként. Persze, miért is ne. Kisasszony! Itt szól! Gondolnom kell az állásomra. Csak az van, ami megvan. Igaz, báró úr? Ugye iszik velem egy pohárral, báró úr? Nem, öregem, az lesz a legjobb, ha az egész pénzt berakja valami jó bankba. Nem. 1000 már uram, ha nem túl sok. 2 pohár peskét kérek! És kellene egy kevés ruhákra. Nincs megfelelő holmim az utazásra. A legjobb árkából katedrális, nem valami dolg. Dom Perignon. Na, azt hozzon. Ugye, maga is azt akarja, hogy csinos legyek. Fel akarom köszönteni az így csodálatos barátomat, aki annyit segített nekem. Örül, hogy elutazhat Amerikába. Igen, uram, nagyon. Ugye iszik velem egy pohárral, báró? Rendben van, szaladjon haza, csomagoljon össze pár holmit. Kiveszek magának egy szobát, aztán színházba megyünk. Igen, uram. Oh,
Nagyon hosszú ideig is eltarthat. Biztos vagyok benne, hogy még az utolsó másodperc is örökké valóságnak tűnik. Na, de hagyjuk ezt. Mindennél fontosabb, hogy az ember ne halljon meg egy fillér nélkül. Különben úgy bánnak vele, mint a kóbor kutyával. Ezért tettem pénzé mindenemet, hogy mindig nálam legyen, hogy megéríthessem. A tárca. Hol van a tárca? Üljön a tárca! Mit törődik most a tárcájával? Üljön vissza! Hát nem érti, mindenem benne van. A megtakarított pénzem, a nyereményem, az életbiztosításom kidobnak az utcára! Úristen, mi lesz velem? Nyugodjon meg! Nyugodjon meg! Megfeledkeztem róla. Odaadta nekem, hogy vigyázzak rá. Tessék, itt van. Csak ugyan. Rám egy finom fordulat. Igen, persze, most már emlékszem. Odaadtam magának, hogy vigyázzon magára. Vigyázzon rá, és maga azt felelte, hogy haragaszkodik hozzá, öregem. Köszönöm, barátom, tudtam, hogy magában megbízhatok. Oly sötét az éjjel, oly sötét, oly könnyű, mintha szállnánk. Nem szólíthatnál kedvesebben. Mondjuk darlingnak, ahogy a filmekben. Mi lesz, ha megszokom? Gondolja csak el. Találkozunk, és én csak oda kiabálok, hogy hello, darling! Pedig magával van a felesége, vagy a gyerekei. Mondja csak, hány gyereke van? Túl sokat beszélsz. Inkább táncolj. Táncolj csak nekem! Kettő-három, egy, kettő-három, fordul! Tessék, itt a jutaléka, valamit a tőzsdén nyertem, maga miatt. De hát, ez igazán nagyvonalú gesztus, komolyan gondolja öregem? Még egy finom fordulat! Nagyon kérem, fogadja el! Fringelein úr! Otto! Otto! Csak kölcsönben fogadhatom el. Tessék, itt van a cigarettatárcám biztosítékul. Nem is tudom, hogy kerülhette el a hitelezőim figyelmét. Erik azt mondja, szálloda szerte híres. Biztosíték? Barátok között? Legfőképpen barátok között. Visszajövök és kiváltom. Isten áldja, öregek! Isten áldja. Bitch! Hallgasd a zenét! A Grand Hotelben mindig szól a zene. Bár úr, látom, megszerezte a pénzt. Dehogyis, ez mindössze pár száz már. Minden fillér számít. Maguknak ez csepp a tengerben, de nekem minden! Minden. Adok
egy tippet, báró. Én a maga helyében besúrannék a 420-asba. Egy megőrzött üzletember a szomszéd szobába játszadozik a kis titkárnőjével. Láttam a tárcáját, tele van 50 márkásokkal. Jobb lesz ezt is viszont. Nincs szükségem rá. Tegye el, ez az utolsó lehetősége. Milyen izmosak vagytok, ti mai lányok, akár a fiúké, bár nem egész. Mondja csak, Preszi, hány gyereke van? Fiatalabbak nálam? Még nem vetted le a ruhádat? A ruhámat? Csak úgy? Miért? Nem is lesz fehér, nem? Dehogy nem. Csak még nem jött el az ideje. Hát jó, akkor ne vedd le a ruhádat, csak a fehér nem ődött. Tedd, amit mondok. Senkit nem érdekel, most csak az a fontos, hogy én mit akarok. Ereszen el! El akarok! Lengyel! Fogd a holmit és menj haza! Maga mit keres itt? Efény nem fog többet zaklatni. Mi köze hozzá? Takarodjon a szobámból! Csak hogy ez nem a maga szobája, igaz? Nincs abban a helyzetben, hogy utasítgasson Prising vezérigazgató úr. Hát persze, most már értem. Meg akarnak zsarolni. Láttam, amikor táncoltak. Összejátszanak, igaz? Neki ez semmi köze! Várjuk csak! Az én szobámból jött ki. Mit csinált oda benn? Semmit. Az éjszakai portás valószínűleg összetévesztette az ajtót. Nem igaz. Senki nem engedte be. Ott van a pénzem. Megnézem, mit csinált. Ereszene, hagyd ott! Mondom, hogy véletlenül nyitottam be! Isten, mindent felforgatott! Közösséges tolvaj! Nem igaz, nem tolvaj! Várom! Hívom a rendőrséget! Maradjon rá! Engedj el! Hagyjon! Lesz, ezen a bolygón nincs feleslegesebb lény, mint egy elszegényedett nemes, aki ösztönösen csak is nemesen tud viselkedni. Igen, itt vagyok az állomáson, igen. Itt vannak a rózsáid is szívem. Igen, igen, itt vagyok, Elizabeta. Sírni van nem szabad, de buta. Hiszben felépve a sors csapadat, fölszállunk, mi nem megyünk hozzakért. Hát, fogás rózsát! Igen, itt vagyok az állomáson, igen. Itt várnak a rózsáid a szívem. Itt vagyok, itt van a lelkem, a tiéd, a varázs, még itt van a belét, s a sárodnak rád a látozat. Jöjjünk, kedves, jöjj! Frazy, értetett az a méz, éljél egyet bármi, majd az egész élet, hogy ér tőle tenész, élet, mert eljövő itt nem lesz. Élet, hogy itt az élet, köszönöm, élet.
Tamáson, igen. Itt várlak a rózsáit a szívem. Nos, fogd hát! A rózsát! Csoda rózsát! Esküdt ellenség, a szerelem és a halál most ismét szembe kerül egymással, és összekulcsolódik a kezük. De most már értem, hogy mi mindent lehet venni rajta.
Csak nem rám gondolt. Nem, dehogy. Amikor az embernek nincs állása, a ruhái divatja múltak, és nem bírja tovább elviselni a szegénységet. Olyankor bizony sok mindenre képes. Gyűlölte, és mégis elment volna vele. Igaza van, Kringelány úr. Valami más megoldást kell találni. Nekem van pénzem. Jobb, ha meg sem tudja. Mégis, hát akkor, hogy néz majd én rám, Istenem, kérlek, adj tanácsot! Olyan fiatal volt, olyan barátságos. Hotelben? Önnek volt igaza, uram. Az élet az emberekben lakozik, és nem az épületekben. Mégis úgy érzem, szerencsésebb vagyok, mint szegény barátom a báró. Próbálja kedvezőbb szempontból megítélni a helyzetet. Ő mégiscsak azon kevés arisztokraták egyike, akinek sikerült örökre megszabadulni a hitelezőitől. Igen. Bocsásson meg, rendeznem kell a számlámat. Imádok utazni. Na,
nem mintha valaha is kipróbálhattam volna. Hát szívesen meghívnám, hogy tartson velem, de tudja, én nem sokára meghalok. Valamennyien meghalok nem sokára. Igen, ez csak ugyanigaz. Csak itt van, madám! Sietni kell! Még nem mehetünk! Meg kell várnom őt! Madám, a társadalomban a vonaton ül, és a vonatok nem várnak! Hát értsd meg, hogy várnom kell! Madám, a vonat kevesebb, mint fél óra múlva indul! Muszáj mennünk Elizavéta! Hogyan? Elizavétának szólítottam. Bocsásson meg, kérem. Bármi sem természetesebb ennyi év után. Menjünk, Elizavéta! Biztosan ott lesz az állomáson. Hát persze! Hogy én milyen bolond vagyok! Bocsáss meg, Raffaella! Hát persze! Hát azt mondta, hogy ott fog várni az állomáson! Ugye? Ott lesz, Raffaella. Igen, Elizavéta. Ott lesz. A szerelem virágjaival. És a szenvedély virágjaival. Fog rám várni. Doktor úr, Fremdjen kisasszony nem olyan lány. Ebben egészen bizonyos vagyok. Ne legyen ostoba, kringelej. Abban a pillanatban ott hagyja magát, mihelyt elfogyott a pénze. És akkor hol lesz az élet? Ott, ahol még sosem volt, a hátam mögött. Lengyel kisasszony, bocsásson meg, doktor úr. Lengyel kisasszony, jöjjön velem Párizsba. Te jó ég, micsoda rábeszélő képessége van. Ugye eljön. Maga borzasztóan aranyos Otto, de meg kell mondanom az igazat. Terhes vagyok. Komolyan? Hiszen ez csodálatos. Még soha életemben nem láttam újszülött kisbabát. Ez aztán tényleg olyasmi, amire érdemes várni. Így hát újra megkérdezem, velem jön Párizsba? Ne kérdezze Otto. Parancsolja meg. Így hát parancs. Szabad helyen, termek slendő anyja, jön velem! Jaj, Otto, hogyan is utasíthatnám vissza? Uram, kisfiam született! Kisfia született! Na látják, mindenütt élet! Ezt adja majd neki oda, ha felnő. Barátom Gyuri a bár, kérem fogadj el, és Mazurtov! Magának is, Mazurtov, uram! Tagszín Kringel méltóságos urnak! Tagszín Kringel méltóságos urnak! Mindig ugyanolyan. Emberek jönnek, emberek mennek.
szív megszakad, egy másik gyorsabban kezd verni, valaki börtönbe legy, más valaki Párizsban van. Itt mindig minden ugyanolyan, itt soha semmi nem. Forog a színpad, forog az egész világ, s az élet megy tovább. Apropó, én maradok. Még egy napig. Thank you.